Csak ámulunk. Mindeddig vártuk itt, hogy térdre kényszerít a hódolat. Hites királyodnak tudván magunk. S ha az vagyunk, hát testet hogy meri feledni, mivel méltán tartozik. Ha pedig nem, mutasd az ég kezét, mely tisztségünktől megfosztott. Hiszen jól tudjuk azt, hogy húsvér kéz soha el nem ragadhatja királyi pálcánk, ha csak nem hitlen tolvaj és bitorló. És bár ti arra számítok, tudom, hogy már ahogy ti minden elhagyott, s baráttalan maradtunk itt magunkra. Tudjátok csak meg, a mindenható járványok hadát küldi fellegek köz segítségemre. És meg se szült, nem is fogant fiatokon torolja meg, hogy szolga kezet emeltek fejemre, és megtépázzátok arany koronámat. Mondjátok meg Bolingbroke-nak, tudom, itt áll, hogy minden lépte, melyet földementez, veszélyes pártütés. És a háború véres bíbor pecsétjét tépi fel. És mielőtt békét lelne koronámban, 10 000 véres koponya virít Anglia lágyarcán rémes virágként, kislány szelíd békéjének színét skarlát haragra gyújtva, s mezőit angol vérharmatával intve be. Az ég királya óvjon honfiatlan tettre bíztatni honfiak hadát királyuk ellen. Nagylelkű öcsét, Harry Hereford kézcsókját küldi szépen, és ama magasztos sírra esküszik, mely hős nagyatyátok csontjait fedi, és egy dicső kútfőről fakadó véreteknek királyi áramára, és vitéz Gaunt porladó jobb kezére, s önnön dicső hírére és nevére minél többet nem is mondhatna már. Hogy jöttének nincs más szándéka, mint azonnali feloldásért és jogos birtokáért esengni térdein. S ha egyszer azt királyi szó megadja, rozsdának szánja szikrázó vasát, az istállóknak fúvó ményeit és szívét felséget hű szolgálatának. Hercegi szavára fogadja ezt, és úri szavamra én, hogy tartja is. Northumberland, ezt vidd meg a királytól. Nemes öcsénk üdvöz legyen körünkben. Jogos kérését szós késedelem nélkül már is vegye teljesítetnek. És legékesebb szólásoddal siess tolmácsolni szíves üdvözletünket. Rokon, ugye megaláztuk magunkat éjfélénk szemmel, s észrelít szavakkal. Hívjuk vissza Northumberlandet, s halljunk meg inkább, s tacoljunk a gazzal. Nem jó, uram. Küzdjünk most szép szavakkal, míg híveink nem jönnek újra karddal. Nagy Isten, hogy a nyelv, mely a kevére kimondta egyszer a száműzetést, most szép elgő szavakkal visszavonja. Ha lennék legalább oly nagy, miként fájdalmam, vagy lennék kisebb nevemnél, hogy elfeledhetném, mi voltam én, hogy ne kellene tudnom, hogy mi lettem. Northumberland jön már is Bolingbroke-tól. Nos, mit tegyen most a király? Lemondjon? Hát lemond a király. Elhagyja trónját? Megnyugszik abban is. El kell veszítse király nevét. Gyerünk, Isten nevében. Kincstáramat adom egy olvasóért, ékes palotám egy barátlakásért, gyöngypalástomat egy koldus gunyáért, egy fakupáért 5 kelyheim, királyi pálcám egy vándorbotért, egy pár szentképért minden népemet, és egész királyságom egy kis sírért, egy eldugott kicsinyke kis sírért. Vagy országút mentén temessenek, hol sok a nép, hogy hű alattvalói lábbal tiporhassák uruk fejét, hisz szívemen taposnak most, hogy élek. Miért ne tapodnák holtomban fejem? Gómer, te sírsz, aranyszívű rokon. Zúdítsunk záport gyatra könnyeinkből,
Sóhajunk döntse meg az értvetést, hogy inség verje fel hűtlen honunkat. Vagy üzzünk vásott tréfát bánatunkból, s játszunk omló könnyünkkel dévajul. Teszem, hogy hullajtsuk egy helyre mindezt, még egy-egy sírgödröt nem ás a földbe, s írjuk rá, itt nyugszik két úr, kinek sírját saját sírása ásta meg. Nem lenne jó, rossz. Jó, tudom, csak össze-vissza szó ez, és kinevettek. Northumberland, hatalmas hercegem, mit üzen Bolingbroke király? Szabad Richárd holtáig élnie még Richárdnak? Csak intesz, s Hereford minden csendben ráthagy. Az alsó udvarban kíván beszélni urammal. Kegyeskedj lejönni hát. Hát leszállok. Az alsó udvarba. Alsóba. A király a pártütőnek udvarol. Udvarba. Le udvar. Le király. Bagoly huhok pacsírt a dal híján. Mit szól a felség? Össze-vissza hord mindent, mint az őrjöngő. Azért lejön. Fogadja illő hódolat urunkat! Felséges uram! Fenséges térded, rokon, megalázod, s kevélyé teszed csókoddal a földet. Inkább szívem érezné szívedet, mint borús szemem lássa bókjaid. Fel, rokon! Szíved úgyis magasan van. Itt fent, tudom, már nem térdelsz a porban. Sajátomért jövök csak, édes úr. Tiéd ez, s hozzá én, s mindenem. Csak annyira, amennyire hűségem rászolgál szeretetedre. Már rászolgáltál. Azt szolgál a jóra, ki a legkurtább utat leli hozzá. Kezed, bátyám. Szárítsd fel könnyeid. Részvét jele a könny, de mit segít? Bátyám, túl ifjú vagyok én apádnak, bár utódomnak te elég öreg vagy. Vedd, amit csak kívánsz. Önként adom, mert az erő a te oldaladon. Londonba fel, ugye így tervezed? Így jó, uram. Lásd, nem mondok nemet.